Jártál már Dracula várában? Ha nem, mindenképpen látogass el a Törcsvári kastélyba, mely Brassótól alig 30 kilométerre található. A közelben van parkoló, a belépőt automatából lehet megvásárolni. Dracula gróf Bram Stoker 1897-es regényében jelent meg először. A karakter korábbi vámpírlegendák és Vlad Tepes, havasalföldi fejedelem alakjának összemosásával született. Ragadvány nevét uralkodása alatti kegyetlenkedéseiről kapta, ugyanis a román Tepes név magyarra fordítva karóba húzót jelent. A kiállítás első fele a vár történetére, míg a második inkább a mitológiára koncentrál. Néhány évtizede nevezték ki Törcsvárat a vajda lakhelyévé, ám mára világossá vált, hogy nem itt élt. Még ha a történet eléggé kiszínezett is, az erődítmény meglátogatását mindenkinek ajánlom.